Szervusztok! Én Levi vagyok, és ugyan nem vagyok a téma szakértője, közel sem, de nagyon-nagyon kíváncsi vagyok a nagyon szakértői véleményére 3 nagyon kedves vendégünknek, akikkel most meg fogjuk fejteni azt, hogy a világ erőszakosabbá válik-e, vagy csak így érzékeljük. 3 fejezetre fogjuk bontani ezt a mai estét. Először beszélünk kicsit a közelmúltról, majd a jelenről, és aztán, ahogy kitalálhattátok, utána a jövőről. Kérlek, köszöntsétek a 3 csodálatos vendégünket. Először Buda Pétert, aki vallásszociológus, nemzetbiztonsági elemző és külpolitikai szakértő, volt nemzetbiztonsági főtiszt. Tapsot neki! Köszi! Szervusz! És szeretném a színpadra hívni Földes Andrást, aki újságíró, videós, konfliktuszónás tudósító, Afganisztánból, Irakból, Nigerről, Iránból és Líbiából is készített riportokat. Szervusz! És következzen Szilágyi Ákos, aki költő, esztéta, szerkesztő, Pulitzer emlékdíjas, közíró, Oroszország kutató, habilitált egyetemi docens. Szervusz! Segítek. Így. Rögtön van egy számomra izgalmas nyitó kérdésem. Nektek mi személyesen a véleményetek a videóról? Röviden. Később természetesen bele fogunk menni minden aspektusába. Bátran. Köszönöm szépen. Üdvözlök én is mindenkit. Ilyen időtartamban egész jó összefoglalás. Nekem ami igazából tetszett benne, és hiányoltam volna, az az, hogy próbál a kicsit rendszer szintű aspektusára ennek a problémának rámutatni, tehát arra, hogy tulajdonképpen a világrend van veszélyben, az inog, és ebből következően olyan problémák eszkalálódhatnak, amelyek pillanatnyilag a konfliktusok számából nem feltétlenül következnek. Köszönöm szépen. Köszi András. Nekem is tetszett egyébként a média felől közelítve, szerintem tök jó lenne, hogyha több ilyen jellegű anyag kerülne az emberek elé. Nyilvánvalóan a legtöbb olvasónak, nézőnek nincs annyi ideje, hogy folyamatosan kövesse a híreket, pláne ebben a felgyorsult rendszerben, ami jelenleg zajlik, és az ilyen közérthető, de amúgy hiteles összefoglalások szerintem sokat segítenek. De király, köszönöm szépen nektek. Hát biztosan nagyon hasznos egy ilyen filmnek az elkészítése, és különösebb kifogásom nekem semmilyen állításával szemben nem volt. Azzal szemben van kifogásom, hogy semmilyen állítása nem volt. Igen. Tehát, de nem is nagyon lehetett. Ugye 15-20 percben rendkívül nehéz összefoglalni, akár ennek a 10 évnek a történéseit, de az is kérdés, hogy szabad-e 10 évekbe gondolkodni. Mert mi a kontextus? Ez a kérdés. Ugye most jogi, katonai, technikai, technológiai, nem akarom felsorolni. Ja. És nem is csak az egyes konkrét háborúk. Hát azért mi benne vagyunk egy most már 125 éves történetben itt Európában. Háború után, mészárlás után. Ez Európa. Hát rendkívül prűdnek és, hogy mondjam, tulajdonképpen a szemérmetlenséggel határosnak gondolom azt, amikor európai, főleg kontinentális európai nagyhatalmak háború ügyben kioktatólag fordulnak mondjuk nem csak az ukrán ügybe, az összes többi ügybe. És ti mit csináltatok? Hol voltatok az első, a második? Azt nem az oroszok robbantották ki, ha jól emlékszem. És ott nehéz megmondani, hogy a demokrácia az hol ér véget és hol kezdődik. Tehát ez a meghatározás, hogy demokráciák nem háborúznak egymással, az utolsó 10 évben nem háborúznak egymással?
Vagy mióta vannak demokráciák? Mi a kritériuma a demokráciák, mikor a liberális alkotmányosság és a többségi elv, a demokratikus elv 45 után kezd még nyugaton is összekapcsolódni. Amerikában többé-kevésbé mindig volt, de ott is rettegtek a többség zsarnokságától. Leállítom magam. Nem kell, leállíts magad. Egyetlen mondat, hogy miután itt évszám volt, ugye, hogy 14-24 vagy 25, és hát ugye egy gyászos évforduló vagyunk éppen, hogy túl, vagy ha akarom, akkor még ez az évforduló zajlik. Annak a agressziónak az évfordulója, amit Oroszország, ezt nyugodtan mondjuk ki, ez a minimum, amit ki kell mondani, a szuverén területi állam Ukrajna ellen 2022. február 22-én, ugye? 4-én, 25, igen, tehát tegnap volt az évforduló, tehát 24-én elkövetett, amikor átlépték az orosz csapatok az ukrán-orosz határt. Tehát ez az egyik, ami beszélgetésünket hát súlyosabbá teszi. Noha már most jelzem, hogy nincs olyan pont, amiben én ne mást gondolnék, az uralkodó narratíva, mondjuk az orosz és a nyugati, most már nem is tudom, hogy a nyugati is meghasat narratíva. Egyetlen dolgot szerettem volna a filmhez még. Kérlek. 1999-es adat. A hamburgi háború kutatói, volt egy ilyen intézet, és annak egy egész kiváló egyik munkatársa, ma már nyilván nem ott van, a Herfried Münkler, aki a háború privatizálódásának, tehát állami háborúkból, közháborúkból, magánháborúkba való transformálódásáról írt. Ez az intézet hozta ki azt az adatsort, hogy már a 90-es évek végén is a háborúknak 10%-a volt államok közötti háború. Közel 50%-a szeparatista háború, rendszereket, tehát a zsarnokság ellen, stb. Etnikai, vallási etnikai háború, és egy jó része besorolhatatlan. Hát az emberi faj ilyen, nem? Hát mivel kezdődik a civilizáció története? Azzal, hogy Ábel megöli Káint. Elnézést. Visszatérve a videóra, mondtad, hogy nem állít túl sokat a videó. Ezek a Kurzgesagt videók ugye pop tudomány műfajába tartoznak, és ezért is nagyon szuper, hogy vannak szerintem ezek az események, kösz a Turbinának, meg kösz a Kurzgesagtnak, aki ezt az egészet megengedte. Most mélyebbre áshatunk, és egyébként beejtettem véletlenül a mikrofon, de van a jobb kezednél egy mikrofon. Ja. Elvileg rögtön az ülésed, jó, akkor a te bal kezed. Mindenkinek saját mikrofon. De mondjuk ez nincs. Szuper. Én kaptam egy be nem kap. Ja, de és az be van. Ugye a videóban az volt, hogy a 2014-es videójukban, ami hasonló témában készült, 7 dolgot állítottak, ezeket most mind fel is olvasom, a nézőknek is szerintem egy kicsit így jobban rögzölni fog, és egy picit beszélünk róluk. Azt állították 2014-ben, hogy jóval kevesebben halnak meg fegyveres konfliktusokban, mint korábban. Ritkák az országok közötti háborúk, a demokratikus államok nem háborúznak egymással, ebben már is elkezdtünk belekóstolni. A legtöbb országhatár véglegesen rögzült, a legtöbb konfliktus korábbi gyarmati vagy szovjet ellenőrzésű területen zajlik. 6, most már számmal mondom, nem mutatom, mert nincs annyi kezem. A polgárháborúk egyre inkább diplomáciai eszközökkel zárulnak le, és 7, az emberiség történetének a legbékésebb időszakát éljük. Melyik állítást érzitek, még most is a leginkább igaznak ezek közül, és miért? Szívesen felolvasom újra, de hogyha valami megmaradt nektek, az tök jó. Ami így megütötte a fületeket. Hát nyilvánvaló, hogy az utolsót érezzük a leginkább, hogy az emberiség legbékésebb korszakában élünk. Legalábbis mi itt most egész biztos. Egyértelműen. Hát tegyük hozzá azt, hogy van egy nagyon friss adatunk, ami teljesen ellentmond mindennek. Most nemrég jelent meg az ezzel foglalkozó intézmény részéről az éves jelentés, amit pont ebben a témában adnak ki, tehát hogy hány fegyveres konfliktus történt az előző évben, milyen jellegű konfliktusok, területi felosztás és a többi. És
Ebben a jelentésben szerepel az az adat, hogy az elmúlt 5 évben megduplázódott a konfliktusoknak a száma. Jelenleg az elmúlt évben minden 8 emberből 1 ember érintett ezekben a konfliktusokban. Az elmúlt 1 évben pedig 25%-kal lett magasabb a konfliktusok száma, tehát ez jelzi a dinamikáját is ennek a helyzetnek, ami azt gondolom, hogy azonnal a perifériára sorol minden lehetséges pozitívumot, tehát van egy tendencia, amit megfigyelhetünk. Én amit ennél is súlyosabbnak tekintek, az, amire az első kérdésre adott válaszomban is utaltam, hogy itt olyan konfliktusok vannak, amelyek nem pusztán egyedi, a felszínt kapargató, úgymond konfrontációból fakadnak, hanem a nemzetközi rend egészségi állapotának sajnos a romlását jelzik, illetve olyan gócpontokban zajlanak, vagy olyan téttel zajlanak, lásd most közelünkbe levő háborút is, amely a nemzetközi rendnek az alapjait kérdőjelezi meg, vagy kezdi ki, amelyre a második világháború után ez a relatíve békés, nagyon hangsúlyozott, a relatíve békés történelmi időszak alapul. Tehát ilyen szempontból azt gondolom, hogy érdemes mélyére nézni a dolgoknak, és mint ahogy egy orvos diagnosztizál egy beteget, sok esetben egy egészen minimális jel ad okot arra, hogy egy nagyon-nagyon súlyos problémára következtessünk. Csak egy nagyon gyors történelmi analógia, az első világháború előtti időszak, ami szintén egy nagyon példátlanul békés néhány évtized volt Európa történetében. Ez volt többek között az oka annak, hogy senki nem hitte el azt, hogy háború lesz. Nem, hogy világháború, hanem hogy háború lesz. Még 1914 nyarán sem. Júliusban a német hadsereg vezérkari főnökem gyógyfürdőben volt, és a többi, és a többi. Tehát itt ugye ez volt, Stefan Zweignek van erre nagyon, nagyon jó visszaemlékezése ugye a gyerekkoráról, és leírja azt, hogy az emberiség aranykorának számított ez, amelyben az ilyen atavisztikus dolgok, hogy nekiesünk egymásnak, és elkezdjük a gyalogsági ásról a előttünk álló polgártársunknak a belét kiszedni, ez elképzelhetetlennek tűnt, és gyakorlatilag egyik napról a másikra történt meg. Noha utólag, ha elkezdjük analizálni ezt a helyzetet, akkor láthatjuk azt, hogy lehetett volna már következtetni rá. Nyilván egy ilyen konfliktus eszkalációban is megvannak azok az úgynevezett átbillenő pontok, amelyek egyszer és mindenkorra megváltoztatják az addigi állapotot. Szép. Itt egy kicsit kritikával élnék Ákos megközelítése felé, mégpedig abban, hogy mi közünk van 2014-hez, és kapcsolódok ahhoz, amit a Péter mondott. 2014-ben kezdődött valójában az ukrán háború. Volt szerencsém vagy szerencsétlenségem a helyszínről tudósítani, és láttam azokat a jeleket és azokat az eseményeket, amik talán Európából nézve akkor még egy távoli, érdekes polgárháború, vagy valamilyen belső konfliktus jeleinek tűntek, de ott már teljesen nyilvánvaló volt, hogy megkezdődött az a háború, aminek 2022 szerintem, meg sokak szerint tulajdonképpen csak egy következő szakasza, vagy egy felfokozottabb stációja, nem pedig egy kezdetként definiálható dolog. Tehát, hogy itt a filmre visszatérve szerintem a 2014 és a mai helyzet összehasonlítása azért érdekes és releváns, mert akkor kezdődött, vagy akkor volt valaminek a vége, és kezdődött el valamilyen romlás, amit 10 évvel később adott esetben érdemes megtekinteni, és szintén még csak eszembe jutott, hogy esetleg ne bizonytalanítsa el a nézőket, magamat, meg más se, hogy itt hirtelen 125 évekről kell gondolkodni. Én azt gondolom, hogy pont az ilyen nagyon távolról tekintő és filozófikus megközelítés akkor, amikor konkrétan emberek halnak meg, nem biztos, hogy segít, sőt, pont, hogy elkeni azokat a nagyon fontos különbségeket, amik alapján adott szituációkat tudunk elemezni és mérlegelni. Jelen esetben itt azt, hogy ebben az utóbbi néhány évtizedben valójában egy más rendszert kezdett el a világ, ami tulajdonképpen megállapodásokon nyugszik, ami
kivezette, vagy legalábbis megpróbálta kivezetni azt az elvet, hogy az erősebb országnak több joga van. Még ha több joga van, akkor is ezeket mondjuk elkendőzték meg állapodásokkal, szerződésekkel, tehát egy ilyen szerződés alapú világrend alakult ki, amely nagyon sok országnak, például Magyarországnak is szerintem rettentő jó volt, hiszen egy kis ország amúgy nem ülhetett volna ott az asztalnál, és dönthetett volna dolgokról, ha azon az alapon megy az egyezkedés, hogy kinek nagyobb a buzogánya. Úgyhogy ebből a szempontból szerintem érdemes ilyenkor, különleges esetben, amikor tényleg ebben a pillanatban is emberek halnak meg tőlünk, nem is olyan távol, egy kicsit közelebbről tekinteni, és én azt gondolom, hogy igen, ha innen nézzük, akkor ez most, és csak az utóbbi 10-20 év távlatait tartjuk a szemünk előtt, akkor egy nagyon-nagyon fontos ponthoz érkeztünk most, amiről itt szó volt, egy világrend átalakulás jeleit látjuk. Ahogy itt az előadás előtt a beszélgetésben elmondtam, hogy én nem nagyon készültem erre az előadásra, nem tegnap, nem tudván, hogy az éjszaka mennyi minden történik még, és hogy lehet, hogy amire ma reggel érkezünk, az teljesen érvényteleníti azt, amit tegnap gondoltam. Emiatt az, hogy ebből a világrend átrendeződésből tényleg lesz-e valami, vagy itt csak valami mozgás lesz, és utána legalábbis az én megelégedésemre visszadöccenünk ebbe a megállapodás alapú világrendszerbe, ez még kérdés, de most úgy tűnik, hogy valami nagyon komoly indult el a világpolitikában. Igenis. Na nem hiszem, hogy van olyan mondat, amiben én ne kötöttem volna bele, hogy kapok mindig egy fél órát, de így most csak egész röviden a film az nem az ukrán-orosz konfliktusról én szól. nagyon picit a mikrofont kérlek közelebb teszed. A mikrofont én nagyon... Jaj. Köszönöm, zseniális. Csak mindenki jaj, tökéletes. Köszönöm Jó szépen. lesz? Abszolút. Hallani? Tökéletes, Jó. köszönöm szépen. Szóval azért tartom fontosnak, hogy a kontextust hol vonjuk meg, gondolkodunk valamiről, ugye? Nem a fronton vagyunk, nem is a Ukrajinszka Pravdának a vezércikkét írjuk, sem pedig a orosz, nem tudom milyen gazétának, vagy a televízióban beszélünk. Tehát akik benne vannak ebbe a konfliktusban, és ott nincs mese, ott egyik oldalon se fognak beengedni senkit, aki mást mond, mint amit a háborúnak a logikája, a háborúvitel megkövetel. Mert benne harcolunk, mi a hazánkért, ugye ez egy honvédő háború, az meg egy agresszív háború, amit szintén honvédő háborúnak tüntetnek föl, mondanom sem kell, mellékes a háború, hogy is van az a Clausewitznél is, meg a Szunyczénél is. Politika folytatása más eszközökkel. Nem. Mert oroszoknál pont fordítva van egyébként. Hogy a csalásnak az útját, a megtévesztés útját. Tehát egy mondatot nem hiszek el egyik oldalon se. Semmi problémám vele. Nem hazudnak, hát nem, az egy fegyver, az egy eszköz. Vívják a harcukat, rendben van. Tehát ahhoz nem fogok igazodni, azt szerint nem tudom elemezni. De az, ami történt, ami történik, és ami történik... Bocsánat, még egyszer a mikrofon. Nagyon szépen köszönöm. Igen, valahogy megpróbálom. Tehát ami történt, ami történik, és történni fog, az csak ebben a 200, vagy mondjuk durván 100 éves kontextusba elhelyezve. Ukrajna, nemzeti függetlenség, senkinek fogalma nincsen, általában nem itt, természetesen nem itt, Ukrajnáról, hogy hogyan tevődött össze, hogyan jött létre ez az áram. Ezek nem mellékes apróságok abból a szempontból, hogy miért történt az, ami történik. A Szovjetunió szétesése. A Szovjetuniónak az elemekre bomlása után millió kis helyi háború volt. Jó, nem millió, de egy csomó. Ezek polgárháborúk, szeparatista háborúk, amikben hol belépnek az oroszok, hol nem lépnek, hol nem tudnak, hol szeretnének, hol elszalad a nyúl, amit le akarnak puskázni. Szóval, és ez egy nagy átmeneti korszak. Szó nincs itt új világrendről. Éppen ez a probléma, hogy 1991 után
amikor darabokra esett, tényleg eszméletlen állapotban volt, egész Kelet-Európa, de Oroszország mélyen Kelet-Európa alatt. Aki járt ott, én akkor a 90-es években elég sokat, elképesztő állapotban voltak. Nem ez a kérdés, hogy ki milyen állapotban volt. Örmény ellenes pogrom Bakuba, a balti államoknak a láza. Ja, az utcán kriminális háború, kriminális klánok tömege, többek közt azok a magánhadseregek, amik ma megjelentek Oroszországban, oda nyúlik vissza. Tehát ebből a káoszokráciából, ami Oroszországban volt, Ukrajnában is ez volt, ebből emelkedett ki ez a autokratikus, választásos autokrácia. Ugye, ahol van választás, nem lehet leváltani a hatalmat. Mi is ilyenek vagyunk egyébként most már, vagy 14 éve. De nem probléma, csak hát ilyenek vagy. Ezt választottuk, és ha ezt választja valaki, akkor többé nincs választás. Tehát oda akarok kiukadni, hogy első világháború kontextusa nélkül Ukrajna értelmezhetetlen. Második világháború értelmezhetetlen. Az a nyugat-ukrajnai terület, ami integráns része a mai Ukrajnának, de nincs benne a szovjet Ukrajnában. A szovjet-ukrán szocialista köztársaságban, mert 45 után az Lengyelország részét képezte 18 után. De ahova így nyúlsz, ott valami megnyílik, bonyolultabbá válik, viszont érthetőbbé válik millió dolog. Tehát Ukrajna nemzeti értelemben, mint modern nemzet, valószínűleg, ahogy ukrán nacionalisták, sajnos ez az igazság, 90-es évek elején erről álmodtak, ebben a háborúban fog létrejönni. Mert egyébként nem volt, mint modern, egységes, ez az etnikai alapra helyezése a nemzeti identitásnak, amivel 14 után próbálkoztak meg, és szeparatista reakciók tömegét váltottak ki, amiben természetes, hogy Oroszország, akinek baromira nem volt mellékes, hogy ott most a NATO lesz, vagy az Unióhoz csatlakozik, ahol lehetett, ott tette be a lábát. De az még nem háború volt. Az nem háború volt. És volt egy belső, egy polgárháborús gyúanyag, aminek nem kellett volna lenni. Meg lehetett volna csinálni az egész demokratikus 14 utáni, a majdani demokratikus váltást, meg lehetett volna csinálni, anélkül, hogy magukra hívják a szeparatista erőket, és hát főképpen maguk ellen fordítják. Oroszországot, amelyik itt nem tudom, szóval derékig Oroszország volt Ukrajna. Gazdaságilag, kulturálisan, nyelvileg, stb. Tehát nem, és évszázadokon keresztül. Tehát így nem lehet szétválni. Hát ott volt Csehszlovákia, jó, hogy az egy kicsit más történet, de egy pillanat alatt békésen, mint ágtól a levél vált el Szlovákia Csehországtól. Semmi, nem voltak határvillong, nem beszéltek, ott az még a miénk. Ezek marhaságok, hát tudjuk jól, hogy az Európai Unióban mi az, hogy terület. De közben volt egy hatalmas balkáni háború. Hát az mind 91 után. És abban nyakig benne voltak a nyugatiak. Hát ott jelent meg ez a csúcspontosságú, megint rosszul fogom a mikrofont, igen, bocsánat. Ez a csúcspontosságú, figyelem most már, a célzott, ez van erre valami szakkifejezés, tudod, a bombázásoknál, hogy nem sehova, csak oda azt a katonai infrastruktúrát, azt a nem tudom mit bombázunk, itt a civil lakosság alig. Közben pont ez a hamburgi intézet mutatja ki, hogy az első világháborúban még úgy volt, hogy 10% volt körülbelül a civil lakosság, a vesztesége a háború alatt, és 90% a reguláris. A második világháborúban már 50-50, és attól kezdve a 90-es évekig bezárólag teljesen megfordul az arány, a mai napig. Ó, és ha már mai nap, én a múltat most egy pillanatra lejegelném, és térjünk át a jelenre egy kicsit, vagy akár feszegessük valamennyire a jövőt is, hogy ezek a mostani háborúk vajon inkább kivételek, vagy inkább egy új ijesztő trendet kezdenek mutatni.
mi mindenkinek a véleménye? Kíváncsi vagyok. Péter? Én, ahogy az előbb is utaltam rá, szerintem ezek a rendszer szintű válságnak a szimptomái, illetve egy önerősítő folyamatról is van szó, hiszen ennek a világrendnek a szétesés, amiről én azért azt mondom, hogy van, tehát hogy ez a világháború után felépült egy bizonyos úgynevezett liberális nemzetközi rend, ez egy speciális fogalom, ami intézményrendszerrel, normákkal és egyebekkel jár együtt. Ez láthatólag és multilaterális diplomáciával, ugye amire András utal, csak más kifejezéssel. Tehát ennek a normái, az intézményrendszere és tulajdonképpen azoknak az államoknak a koalíciói is kezd szétesni, amelyek emögött a nemzetközi rend mögött álltak. És ezt látván azok az államok, amelyek ihletet merítenek abból, hogy tulajdonképpen erővel el lehet venni a másiktól azt, amilyen van. Most teljesen mindegy, hogy ennek milyen történelmi és egyéb eredője van ilyen szempontból, azok fölbátorodva érzik magukat, és kapva kapnak az alkalmon. Tehát egyfelől szimptoma, másfelől pedig következménye a nemzetközi rend válságának, ami egyébként nyilvánvaló, hogy abból fakad részben, hogy van egyfajta relatív erőviszonyváltozás az Egyesült Államok kárára, ami tetszik, nem tetszik, szeretjük, nem szeretjük, de mindenképpen a nemzetközi stabilitásnak a nagyon nagy mértékű romlásával fog járni. Erre, ha már történelmi analógiáknál tartunk, akkor van, mert hogy az Egyesült Államoknak a háborúba lépése volt az, ami ezeket a háborúkat képes volt lezárni, és utána egy relatív stabilitást adni a világnak. Milyen áron, meg hogy aztán ez milyen volt, meg milyen nem volt, ez megint egy következő beszélgetésnek lesz majd a tárgya, de tény, hogy ez a fajta relatív erőviszonyváltozás, ez azzal jár, hogy maga az egész rend, amit az Egyesült Államok mint mestergerenda tart fenn, megint csak mondom, tetszik, nem tetszik, de így van, ez kezd omladozni. Egy ilyen esetben én azt gondolom, a legfelelőtlenebb magatartás az, hogyha még rugunk rajta néhányat, anélkül tudnánk, hogy mi lesz utána. Mert pillanatnyilag ez zajlik. Azok az országok, kicsik, nagyok, amelyek örömködnek, és saját rosszul felfogott érdekükből azt gondolják, hogy most jaj, de jó lesz, azok nagyon-nagyon fel fognak sülni, mindenkivel együtt egyébként, mert úgy bontják le, illetve húzzák ki az alapokat a rend alól, hogy semmifajta további forgatókönyvük nincsen. Az a fajta multipoláris világrend, amiről itt, bocsánat, de papolnak különböző országoknak a vezetői, abban semmifajta újdonság nincsen, az a rend, amiből azok a háborúk lettek, amelyeknek aztán a következményeként ez a világrend felépült. Semmifajta biztosítékát nem látom annak, semmifajta új tartalmat nem látok, filozófiát, értékrendszert, etoszt, ami arra lenne garancia, hogy majd most ez sokkal jobb lesz. Pont azt látjuk, hogy egyrészt az első világháború időszakához képest, ezt én mindig elmondom, mert nagyon-nagyon fontos a demográfia, 1,8 milliárd volt az emberiség létszáma, most 8 milliárd fölött vagyunk. Sokkal több, és sajnos nem áll az a mondás, hogy sok jó ember kis helyen is elfér, mert nem sok jó emberről van szó, hanem sok kisebb, nagyobb mértékben, de rossz emberről van szó. A hely az viszont ugyanakkora. És ez abszolút óhatatlanul vezet el ahhoz, hogy mindazzal együtt, hogy az egész civilizációnk is sokkal komplexebbé vált. Egy minimális szikra is elég ahhoz, hogy azokat immár nem puskaporos hordókat, hanem atomrakétákat begyújtsa, amelyekkel az emberiség el tudja pusztítani magát, most nem beszélve azokról az egyéb kihívásokról, klímaváltozás és a többi, amit ez az éppen széteső rend abszolút nem tud kezelni, még annyira sem, mint amennyire tudna, hogyha nem esne szét. Az se lenne elég egyébként. Ennyit az optimista forgatókönyv. Nagyon szépen köszönöm. És András, te mit gondolsz? A kérdésem ugye az volt, hogy ezek a mostani háborúk inkább kivételek, vagy egy ijesztő trendet mutatnak, ezt a videó is próbálta feszegetni. Ez szerintem egy trend, és mindazzal egyetértek, amit a Péter mondott, és igazából csak bonyolítanám a képet, mert ugye a Péter beszélt ennek a változásnak az egyik legfontosabb motorjáról, ennek a rule-based ordernek a felbomlásáról, tehát a szabályokon alapuló világrend felbomlása, Amerika súlyának a megbillenése, Kína erősödése, stb. Tehát, hogy itt alapvető oszlopai rendültek meg ennek a rendnek, miközben még van egy csomó olyan faktor, ami ezt aztán tovább pörgeti, és itt például lehet mondani a társadalmak végletes megosztottságát, ami például a közösségi média terjedésével függ össze, lehet
a demográfiai válságról beszélni a nyugati világrendben, amely egyébként tök érdekes, pont most hallgattam egy podcastot az Economistnál, sokak szerint szintén összefügg a közösségi média használattal és az azon keresztül polarizálódó, illetve magányosodó emberekkel. Hosszú sztorit, csak felvillantom, hogy van egy demográfiai probléma is, illetőleg van a klímaváltozás, ami szintén alapvető rengéseket okoz ebben a rendszerben, és a klímaváltozásnak egyik következménye tehát más következmények mentén is a migráció, amely ugye az elsivatagosodó területekről elűzi az embereket, és bár kimutatták nagyon sok szinten, hogy a migráció valójában a befogadó országnak pozitív, de éppen azok az erők, amik mondjuk kapaszkodási pontot keresnek ahhoz, hogy hatalomra jussanak, ezeket a problémákat nagyon ügyesen ki tudják használni. Tehát ez megint egy nagyon fontos ilyen rengési faktorrá válik. Tehát arra akarok rámutatni, hogy még pesszimistább, hogy egy kicsit pesszimistább fordulatot kapjon a beszélgetés, hogy ráadásul nem is egyetlen faktorral kell itt foglalkozni, hogy na akkor most hogyan állítsuk vissza mondjuk adott esetben az USA dominanciáját, mert hiába állítjuk vissza, nagyon sok más olyan probléma is van, ami alapvetően rángatja ezt a rendszert. És Ákos, téged is Mármint kérdezlek. a világrendszer. Igen. Hát azt se tudom, hol kezdje. Kezdjük az ősrobbanásnál. Nem, ott kezdeném Egykor talán, volt egy izzó gázgömb. hogy 1945, ugye, ott ül az asztalnál, Jaltai asztalnál, a 4 nagy, ezt szokták mondani, ugye, Nagy-Britannia, Egyesült Államok, Szovjetunió, és hát természetesen a hősi Franciaországnak is ott a helye. Tehát a 4 nagy. De nyilvánvaló, hogy a Szovjetunió, Egyesült Államok, egy kicsit még Nagy-Britannia is beleszól abba, hogy mi lesz a világrend. És ezt nem tudom, hogy nevezhetjük-e Pax Americanának, nem nagyon nevezhetjük, de Pax Americana Szovjetikának nevezhetjük azt, ami a jaltai világrendszer, ami megadta a gazdasági, minden megkettőződött, nem nevezném ezt a nemzetközi jogszabályain alapuló világrendnek, de mindesetre diplomácia, szóval nem, mindig elmentek a határig, gondoljunk a kubai válságra, majdnem nukleáris háború, de nem következett be soha sehol közvetlen, direkt, mondjuk a harmadik háború nem történt meg. És ez volt az értelme az egész rendszernek. Na most a Szovjetunió... Bocsánat, véletlenül nem akarok tiszteletlen lenni, egyáltalán bocsánat, hogy a szabadba vágok, csak szeretném, hogy a végén mindenképp válaszold meg kérlek azt, hogy szerinted ezek a mostani háborúk inkább kivételek, vagy ja, hogy ide fogunk kifutni, akkor én meg sem szóltam. Hát nem mesélni akarok. Bocsánat, köszönöm szépen. Köszönöm. Csak a kontextus. Kérlek. Mert ha számokat mondunk, az semmit nem jelent. Persze. Mi mennyi? Az a kérdés. Azért hívtunk, hogy... Tehát a Szovjetunió összeomlott, vagyis megmaradt az Egyesült Államok. Gyakorlatilag Európa 2 világháború után a 2 szuperhatalomnak a gyámsága alá volt helyezve. Nyugat-Európa, az Egyesült Államok, Kelet-Európa, hát ezek beszámíthatatlanok. Hát állandóan világháborút csinálnak, stb. Most, hogy ez túlzás, nem túlzás, mindegy. Tény az, hogy mind a 2 világháború innen jött, igaz? És azóta, hogy gyámság alatt van, nincs világháború. Kicsit nyugtalankodnak itt-ott, leverjük őket, a franciáknak adunk egy kis izét, a De Gaulle higgye azt, hogy ő is nukleáris nagyhatalom. Oké, rendben van. És ez így is maradt. Tehát Európa attól, hogy Németország mondjuk egyesült, nem jött föl a helyére a Szovjetuniónak, és az történt az elmúlt 30 évben, hogy egy darabig, mondjuk a 90-es években az Egyesült Államok játszotta a világ, mondjuk így, szuper
nem jó, a világ hegemónnak, a globális szuverénnek, akinek az a feladata, hogy rendet csináljon ott, ahol éppen rendetlenség van, gondoljunk a két öböl háborúra, főleg a másodikra, meg a 2001-es történetre, meg a jugoszláviai bombázásokra, mert azért az is az Egyesült Államok, tehát humanitárius háborúnak is nevezték ezt akkoriban. Tehát úgy is hívják, hogy a háború konstablerizálódása, vagyis rendőri, ilyen karhatalmi jellegű, hogy akkor igen. Csak az a probléma, hogy közben Oroszország katonailag nem az Egyesült Államok szintjére jött föl, de egy olyan szintre, ahol mindesetre labdába rúghat. A Kína pedig, amelyik a 90-es években nagyon szépen fejlődött, de ahhoz képest, ahol most van, még sehol nem volt, és megjelentek ezek a nagyhatalmak. Megjelent mind a politikának egy olyan fokú üzleti esedése, ez most gyönyörűen látható ebben a alkunak nevezett, nem is tudom minek, Amerika, Ukrajna, most már Oroszország is, inkább mi adjuk el a nem tudom én micsodánkat, szóval. De a belpolitikában is abszolút milliárdosok uralma, a techmilliárdosok, broligarchának hívják Amerikában ugye ezt az új réteget. Most ezt mind azért mondom, mert ami kilátásban van, az nem a háborús káosz. Mi tulajdonképpen abba vagyunk 20 évben. Szerencsére talán, szóval odáig nem jutott el, állandóan közelítünk. Az ukrán konfliktusban, háborúban közeledett egy ilyen nukleáris irányba. Főleg fenyegetőzés formájában. Mindegy, de az mindig ott van. Jobb szeretjük ugye, hogyha atombombával nem fenyegetőznek, és hát úgy fenyegetőznek atombombával, hogy mi sem leszünk, tudjuk, hogy nem leszünk, de akkor mi van? De mi akkor is meglépjük? Ti vagytok a beszarjak. Mi oroszok nem? Oroszország nélkül nincs világ. Kész. Ez a fiat justitia pereat mundus. Tehát Oroszország nélkül dögöljön meg a világ. És végig lehet menni ezeken a micsodákon, én azt jósol, nem, prognosztizálnám, rémesek a kilátások. De nem abban a tekintetben, hogy mindannyian meghalunk egy nukleáris harmadik világháborúban. Csak a fele az emberiségnek. Tessék? Csak a fele az emberiségnek. Nem, egyáltalában nem. Sőt, marad ez a konstablerizálódása a háborúnak, és ez a prognózis, hogy bekövetkezik, nevezhetjük, nem nevezem ezt jaltának, mert teljesen mások a szereplők, mások a felosztásnak az elvei, vagy hát ha ez nem történik meg, akkor a harmadik világháború valamilyen formában. Lehet azt mondani, hogy már tart egy hibridizált formában, de ezek ilyen erős víziók tulajdonképpen, mert az egész világra kiterjedő, átfogó háborús konfliktus nincs. Egyre többen vannak bevonva ide-oda, amoda, de én inkább a káosz uralmakat látom Afrikában, Közel-Keleten. De a diktatúrákat többnyire ugye szétzúzta, ez pont a játékszabályokon alapuló. Jött a rendőr, és Líbiában azt mondta, hogy ez a vérszopó zsarnok, Irakban azt mondta, hogy ez a másik vérszopó zsarnok, és vége van ennek a zsarnoki uralomnak, a rémuralomnak, és majd jön akármi. Hát természetesen nem jött, és egy csomó helyen Egyiptom a nagy kivétel, de úgy, hogy ott katonai diktatúra lett. Egyiptomra érdemes odafigyelni a megoldás szempontjából. Hogy ugyanis szerintem ezek a nagy kiemelkedő monstrumok a világban, gazdasági és vagy katonai monstrumok, természetesen mindenek előtt Kína, Oroszország, Egyesült Államok, de ott van India is, hogy ezek fogják azt az új világrendet, és akkor az nem tud nem autokratikus, és nem... Szóval leginkább a hidegháborús világrendhez fog hasonlítani, hogy mi ezen belül, hát, hogy hová kerülünk, hol helyezkedünk el, de hát ezek a szuverenitásnak nevezett valamik, amik már, hát nem tudom, valaha voltak, hát ez egy ideológia, a szuverenitás, de most ebbe bele se akarok menni. Abba viszont hadd megyek bele egy fél mondat erejéig, hogy nem csak akik itt ülünk,
nézőtéren és a pulpituson baromira nem vagyunk heroikusan fűtve. Tehát akár nagyszerű dolgokat gondolunk, jó emberek vagyunk, jót akarunk mindenkinek, szeretjük a hazánkat. Ki az, aki fegyvert fogna, elmenne azért, hogy Magyarország szuverenitását, függetlenségét, Németország szuverenitását, stb. Mindig van egy kis réteg, ráadásul mindenütt hivatásos hadseregek vannak, nem néphadseregek, még Oroszországban is szerződésesek. A legjobb megélhetést ma a háborús, hogy is mondjam, hát tulajdonképpen az a zsold, igen, de azért fizetik a legnagyobbat, hogy meghalsz a háborúba, vagy elveszted a lábad, stb. Tehát az Egyesült Államokban már régen, magánhadseregek sokasága, tehát az állapot sokkal inkább emlékeztet a szuverén államok előtti, tehát a 1648-as vesztfáliai békekötés előtti állapotra annyira sok a szubjektum. Tehát ez nem egy biztató történelmi analógia, mert abban a háborúban, azt megelőző 30 éves háborúban Európának, illetve a szentrómai birodalomnak a 40%-a meghalt. Ez az. Tehát hogyha ezek a nagyok, ezek a szörnyetegek, hát szörnyetegekről beszélünk, kivétel nélkül, ezek a szörnyetegek nem töltik be ezt a világrendet képező. Tehát ez egy struktúra. És akkor ott befolyási övezetek vannak. Ott nincs mese. És nagyon könnyen el tudom képzelni, most elmondom ezt a víziómat, és utána átadom nektek a szót. Nagyon rövid. A Trump-féle, nem tudom minek nevezze, garnitúra. Ez egy nagyon szervezett, nagyon komoly háttér, think tankekkel, nem tudom is. Ez nem csak egy bohócnak a kapkodása hülyesége. Ezek a bedobott Grönland, meg Kanada, tessék megnézni, hogy mi zajlik. Az Egyesült Államoktól Kanadán, Alaszkán, Grönlandon, északi sark, ahová az oroszok úgy törnek az elmúlt 10 évben, hogy azt nehéz leírni, egészen Oroszországig. Tehát Európa le van választva. Kína beléphet, mint valami társutas, stb. És a többiek ott Ázsiában egyelőre nyugi. Európa pedig végképp nyugdíjazták. Európát nyugdíjazták. Sajnos ezt kell mondjam, mert pillanatban így néz ki a dolog, és ez nem a legrosszabb, mert a legrosszabb az a totális háború, amiből azért, és ezért mondtam a kontextust, hát egy kis ízelítőt kapott Európa, és most is éjjel-nap kap az ukrán. Hát mi ez az a sok hatás, ami mindannyiunkat ért február 24-én 2022-ben, amit egy orosz hetilap, azóta már rég be van tiltva, nyugaton szerkesztik, a Novaja Gazeta, címlapja így jelent meg. Россия bombit Ukrajinu. Tehát szóval Oroszország bombázza Ukrajnát. Most ez olyan, mint hogyha azt olvasnánk holnap, mindegy melyik, abban megmaradt 2 magyar hírlap egyikébe, hogy mondjuk Bécs bombázza Budapestet, vagy Kecskemét bombázza Kassát, vagy szóval a tökéletes felfoghatatlansága annak, ami végbe megy, ami történik. És ez azóta is zajlik. 3 éve zajlik. Tehát iszonyatos emberáldozatok, ezek a naponta hányan halnak meg, vannak ilyen statisztikák, de közelítik az első világháborús napi veszteséget, ami akkor olyan, attól függ, a németeké volt a legtöbb, 2000 fő volt naponta, de a többieké is, ugye, ott ilyen 1000. És ha már ezt mondod, akkor mondjuk a második világháborúhoz hasonlítva, ma ugye jól fejlettebb a haditechnológiánk, mennyivel lettek brutálisabbak a harcok mára? Mennyivel, ha már ugye azt kérdezi a videó, hogy egyre erőszakosabb a világ, akkor az ilyen jellegű harcok mennyivel egyre erőszakosabbak? Egyáltalán erőszakosabbak-e? Hát érdekes ez, mert pont ezt a háborút, ezt részben kvázi második világháborús fegyverekkel is fívják, már szinte szó szerint, mert ugye az oroszoknak kicsit kifogyott a raktárkészletük.
de meg hát próbálnak megmaradni ezen a szinten, de az tény, hogy a tüzérségi fegyverek hatótávolságban, hatékonyságban azért célzóképességben jóval komolyabb erőt képviselnek, mint a második világháborús fegyverek. Ugye a légierőről nem is beszélve, és számtalan olyan fegyverrendszer, amit még be se vetettek. Tehát én azt gondolom, hogy nem is feltétlenül arról van szó, hogy most sokkal erőszakosabbak a háborúk, hanem arról, hogy potenciálisan sokkal erőszakosabbak lehetnek, hogyha ezek a konfliktusok igazán eszkalálódnak. És akkor itt érdemes egyébként magáról az elrettentés kérdéséről is beszélni, ami egyébként hozzátartozik ahhoz a kérdéshez, hogy miből lesz egy háború, és mivel lehet megakasztani egy háborút. Az elrettentés kérdéséhez egyrészt a hadierőnek a felmutatása nagyon nagy mértékben hozzátartozik, és e tekintetben a nyugat sokkal nagyobb potenciálra rendelkezik, mint Oroszország. A gazdasági háttér ugye nem is beszélve, mert az meg eltörpül Oroszországé a nyugat mellett. Itt alapvetően a probléma abban áll fenn, hogy ezt nem akarjuk használni, illetve nem is csak használni, hanem arról meggyőzni az ellenfelet, hogy használni fogjuk. És tulajdonképpen ezeket a konfliktusokat én nem arra bátorítok senkit sem, hogy most háborúzzon, hanem hogy az háborút előzze meg azzal, hogy komolyan veszi azt, hogyha most nem győzi meg az ellenfelet arról, hogy háborúzni fog, akkor ténylegesen rá lesz kényszerítve a háborúra. Ez vonatkozik Európára is. Tehát én meg kell, hogy mondjam, tényleg, hát ezt már egy pár éve ezt mondom, hogy ilyet tekintetben nagyon pessimista vagyok, és a trendek sajnos nem az ellenkezőjét bizonyítják, hanem azt, hogy egyre mélyebben megyünk bele olyan jellegű konfliktusokba, amelyek pár évvel ezelőtt őrületnek számítottak. Engem is elég sokan így, tehát, hogy mérjük ilyen víziókkal, ilyen disztopikus dolgokkal, miközben ez benne van, sajnos bele volt kódolva az elmúlt éveknek a történéseibe. Ennek az elhárítása szerintem most már hát nagyon kis esély, hogy lehetséges ennek az eszkalációját elhárítani, annál is inkább, mert én nem látom pillanatnyilag az európai országok társadalmaiban azt a szándékegységet, hogy ami annak a felismeréséből fakad, hogy nagy baj lesz, és ezért, hogy már háború zajlik Európában, egy háborús küszöb alatti háború, pont azért zajlik háborús küszöb alatt, hogy ne tudatosodjon az európai társadalmakban, hogy háború zajlik, és mivel nem tudatosodik, ezért rá se szánja magát Európa, hogy ennek megfelelően alakítsa át a gazdaságát adott esetben, és mutassa fel azt a szándékegységet, amely meggyőzi az ellenfelet arról, hogyha tovább folytatja, akkor abból még nagyobb baj lesz. Mert egyébként nyilvánvalóan túloldalon sem buta emberek vannak ilyen értelemben, tehát számolni ők is tudnak. Nem túl jól, mert hogyha jól tudtak volna, akkor Ukrajnának nem indultak volna neki ezelőtt 3 évvel, elszámolták magukat, ezért kell sokkal nyilvánvalóbbá tenni a különbséget. Úgy látszik, hogy azt nem látják, hogy 10 és a 100 között különbség van, akkor 1000-et kell nekik mutatni, hogy lássák azt, hogy itt nagyon nagy a különbség, és nem érdemes Európának, illetve a nyugatnak nekiesni. Természetesen az USA hiányában ez a meggyőző erő az azért jóval csekélyebb, őszintén szólva. És András, te a bőrödön, vagy hát közelről tapasztaltad a fejlett haditechnológiai eszközöket. Volt olyan, ami kifejezetten úgy érzed, hogy lehet, hogy ez a szenzációhelyhez megfogalmazás, de hogy tényleg egyre brutálisabbá vagy erőszakosabbá teszi a konfliktusokat. Igen, nagyon jó a kérdés, mert rávilágít, majd ráfordulok arra a fajta félreértésre a háborúval kapcsolatban, meg a háborúk megközelítésével kapcsolatban, akár magas szinten országok vezetői szintjén is, ami aztán problémát okoz. Van egy nagyon erős technológiai fejlődés a háborúban, illetőleg hát tulajdonképpen nem beszélhetünk arról, hogy háború, így általában, hogy háborúk. Én mondjuk 3 nagyon különböző háborút tudok hirtelen felidézni, az ukránt, amit legutóbb láttam, ami tényleg a high-tech ellenére is egy ilyen nagyon második világháború, sőt, akár első világháborút idéző konfliktus. Legutóbb voltam Libanonban, ahol az izraeli légierőnek a működését láttam, és ott megtapasztaltam, hogy mit jelent az, hogy precíziós csapásokat mérnek
célpontokra. Tehát itt azt kell elképzelni, hogy Beirutban, ami egy ugyanolyan sűrű város, mint hogyha itt mondjuk kimennénk, és konkrétan ezt a környéket, vagy a 6.-7. kerületet járnánk, és itt láttam olyan nyomait a támadásoknak, amikor egy magas épületnek a középső emeletét kilőtték valahogy. De hogy az gyakorlatilag egy az egyben hiányzott. Lehetett látni, hogy borzalmas pusztítás van, de alatta, fölötte is talán még a képek is a falon maradtak. Ennek egy durvább variációját is láttam szintén Beirutban, amikor a Hezbollah vezetőit, Nasrallahot likvidálták, egy egész háztömböt 7 emelet mélyen, vagy nem is tudom, radíroztak ki, de úgy, hogy körben a háztömbök megmaradtak. Hát zárójel, hogy nyilván ebben a kiradírozott házban is láttam még 2-3 ilyet, volt 2 target, meg 15 család, akik mit sem tudtak mindenről. Tehát, hogy itt a precíziós csapásokat ezért úgy kell értelmezni, hogy persze precíziós, de pont egyébként a precízióssága miatt kerülnek bele civilek is a célkeresztbe, hiszen azt mondják, hogy jó, akkor azt az egy házat kivesszük, hát sorry, hogyha ott lakik valaki. A harmadik példa, amit itt hoznék, az pedig, amit Irakban láttam, Moszulnál, amikor a szövetséges csapatok az iszlám állam ellen küzdöttek, és ahol a high-tech hadi technika csapott össze a DIY, ilyen házi készítésű fegyverekkel és robbanószerekkel. Ugye kevesen emlékeznek már rá, hogy az iszlám állam volt gyakorlatilag az első, ami elkezdett például drónokat használni, és emlékszem, hogy kim voltunk ott Moszulban, és hirtelen a kísérőim nagyon idegesek lettek, mert hogy ilyen kis kínai játékdrónok jelentek meg fölöttünk, mindegyikre ráakasztva egy darab kézigránát. Nem egy nagy pusztító erővel bíró fegyver, de sok volt, pánikot keltett, és igenis működtek ezek a technikák, de ugyanígy voltak házi készítésű robbanószerek, nézni kellett, hogy hova lépünk, öngyilkos merénylők, akik szintén ilyen teljesen felpimpelt robbanó autókkal furikáztak, ennek is láttam sajnos nyomait. Tehát ez megint egy harmadik típusú hadviselés, ezt csak azért mondom, hogy így, hogy háború, nehéz erről így beszélni, mert nagyon sok fajta van, viszont amire fel akarnám hívni, vagy ami nekem nagy tapasztalat volt, és felhívnám a figyelmet, az, hogy ez a high-tech beemelése a képletbe mennyire meg tudja vezetni az embereket, akik foglalkoznak világpolitikával, de azokat is, akik döntenek, mert valahogy úgy képzeljük el a high-tech-et, hogy tulajdonképpen itt a technológia az elvégzi helyettünk a munkát, a vadászbombázók bemennek, kilövik, szinte sebészi pontossággal, jó, hát ahol ugye folyik a munka, ott a forgács is hullik, de hogy ez el van intézve. És tulajdonképpen az ukrán konfliktus, elnézést, az ukrán konfliktus tette nagyon nyilvánvalóvá, hogy ez a fajta racionalitás, ez mennyire nem működik. Tehát, hogy hiába van high-tech, az ukrán háború most embereken múlik. Kinek van több embere, akit ki tud küldeni a lövészárokba. És végső soron minden háború azon áll vagy bukik, hogy ott a helyszínen, adott esetben gyalogságjásóval hány ember tud hányat legyilkolni. És erre egy jó példa szintén a közelmúltból, Szíria. Ugye jöttek az Assad ellenes felkelő erők, Oroszország még ott volt a technológia, bombázta is az előre nyomuló felkelő erőket, nem tudom most hogy hívjuk, az Assad ellenes erőket, de ugye Oroszországnak már nem voltak emberei, akiket oda küldhetett volna, hiszen ahhoz ukrán háború teljes mértékben lefoglalta a haderőt,
hiába volt ott a high-tech, nem tudta megfordítani ezt a hullámot, ami azt bizonyítja, hogy a háborúk esetében még mindig konkrétan az emberek számítanak, és ezt nem szabad elfelejtenünk, és ez azért veszélyes, mert hogyha egy döntéshozó itt azon gondolkodik, hogy na jó, akkor persze menjünk bele a háborúba, hiszen nekünk milyen szuperfegyvereink vannak, akkor az nagyon borzalmas eredményhez vezethet, és például ennek a tanulságait azt hiszem, hogy most kezdi felismerni Európa is, hogy igen, hát van ilyen szuperfegyverrendszerünk, meg olyan, meg amolyan, meg nagyon ügyes tankjaink, de kevés az ember. Más kérdés, hogy ezek meg nincsenek is összehangolva, tehát adott esetben hiába van high-tech rakétarendszerünk, ahhoz kellenek konkrétan teherautók, amik kiviszik a harctérre a kilövendő tüzérségi lőszert, tehát, hogy van akkor elég teherautónk? Nem egy Zilis jó, vagy nem tudom, tehát a legegyszerűbb teherautó, de hogy ezekkel nem, úgy látom, hogy nem számolnak, és az emberi rész, vagy az emberi faktornak a fontosságát, meg, és akkor talán ez egy pozitív hír, vagy pozitív információ, a mobilitását azért például Finnország szemlélteti, ahol szintén volt szerencsém 2 hétig riportozni, és felkerestem a finn fegyveres erőket, voltam velük hadgyakorlaton, voltam kiképzésen, és Finnországban kötelező katonaság van, amit nem fintorogva fogadnak az emberek, hanem ez egy büszkeség, ez egy kötelező dolog. A kultúra része, hogy nekik meg kell védeniük magukat ugye az oroszoktól, gondoljunk csak a téli háborúra, ugye a II. Világháború kezdetén, Oroszország és Finnország között, hogy ez mennyit számított, ugye a finnek tulajdonképpen, ha elég távolról nézzük, megvédték magukat a Szovjetunióval szemben, és ott nem kérdés, hogy az embereknek be kell vonulni, hogy az embereknek készen kell lenni, hogy férfiak, nők ugyanúgy járnak önkéntes kiképzésekre, illetve aztán lesznek tagjai a fegyveres erőknek, és lesznek tartalékosok, és Finnországban ez a fajta kérdés, hogy akkor mi hogyan is állunk a háborúhoz, lesz elég ember, aki megvédi majd az országot, ez nem áll fönn. Tehát ez egy pozitív példa is lehet, hogy azért, ha Európa tényleg összekapja magát, akkor adott esetben azért még vannak esélyeink. Köszönöm szépen. És nagyon sokat beszéltél a fegyverekről, ugye erről kérdeztelek, de még egy kicsit szeretnélek beszéltetni titeket a fegyverekről, méghozzá a nukleáris fegyverekről, és kedves egybegyűltek, beléptünk az utolsó fejezetbe, ez a jövő fitoktatása. Vajon a nukleáris fegyverek továbbra is elrettentő erővel bírnak-e? Ez a kérdésem, és bárki raboljon rá, aki leginkább lelkes a témában. Péter? Azt kell mondani, hogy az a baj, hogy nem annyira már, mert a kölcsönös elrettentésnek a doktrinája az nem működik már olyan hatékonyság, mint ahogy korábban. Ennek vannak nagyon komoly technológiai okai. Elindult egy nagyon komoly fejlesztés, a nukleáris fegyverek elrejthetősége, illetve másik irányba pedig a célzási képességeknek a fokozása irányában, és etéren nagy különbség van az egyes nukleáris fegyverekkel rendelkező országok között, vagyis tulajdonképpen a kölcsönös elrettentés elve azért romlik, mert nem lehet biztos abban a gyengébb képességekkel rendelkező ország, hogy a másik nem fogja azt megelőzően külölni az ő nukleáris fegyvereit, hogy ő ezt alkalmazni tudná, és megelőzendő a nagy bajt, egy preventív csapást konvencionális fegyverrel fog mondjuk intézni az adott országgal szemben. Ehhez járul még a hiperszonikus fegyvereknek a problémája, ugye, amelyek akár adott esetben a nukleáris fegyvereket is, töltetet is képesek hordozni, de minden esetre a nagy probléma velük az, hogy nagyon nehéz leszedni őket, már a valóban hiperszonikusokat. Az orosz hiperszonikus fegyvereknek egy része az valójában csak szubhiperszónikus, tehát ugye sikerült őket konvencionális légvédelmi fegyverekkel is leszedni, de a lényeg az még egyszer, ami itt a komoly szempont e tekintetben, hogy mivel nem
kiszámítható röppályán közlekednek, ezért megint csak rontják a kölcsönös elrettentésnek az elvét, mert nem kiszámítható a szemben álló félnek a viselkedése. Ezért hivatkoznak például a hiperszonikus fegyverekkel foglalkozó szakértők arra, hogy tulajdonképpen ezeknek az elterjedése és a szabályozatlanságuk, ami jelenleg az állapot, tehát ott nincsenek olyan fajta szabályozási rezsimek, mint a nukleáris fegyverek területén. Ezek tulajdonképpen a nukleáris eszkalációt kockáztatják, mert egy ország, amely fenyegetve érzi magát egy másik ország hiperszonikus fegyverei által, és annak a tudatában, hogy úgyse fogja eltalálni őket, hogyha az éppen felé tart, ezt megelőzendő nukleáris fegyverhez nyúlhat. Nyilvánvalóan egy adott szituációban, tehát hogy ez mikor teremtődik meg, az már más kérdés, de summa summarum a lényeg az, hogy a jelenlegi szakirodalom szerint legalábbis, illetve ezzel foglalkozó elemzők szerint a kölcsönös elrentetésnek a doktrinája az nagyon komoly szintű erózión ment keresztül, ami egyébként paradox módon, ugyebár, illetve hát érthető módon tulajdonképpen a nukleáris eszkalációnak a veszélyét fokozza. Ezzel foglalkozó szakirodalom nem csak az ukrán-orosz háború vonatkozásában arra hívja fel a figyelmet, hogy a kubai válság óta nem voltunk ennyire veszélyes helyzetben, már ami egy nukleáris fegyver potenciális bevetését illeti. És hát a legszenzációhajhásabb kérdés következik, de szerintem mindenkinek a közönségben ott van a fejében a kérdés, hogy vajon a harmadik világháború kapujában állunk-e, és már el is kezdted Ákos fitoktatni, nyugodtan, hogyha úgy érzed. Hát, hogy folytasd, és mindenki véleményére kíváncsi vagyok. Köszönöm. Hogy a kapujában állunk, én inkább azt mondanám, hogy elkezdődött, tehát ez még nem az tehát semmiképpen nem úgy gondolandó el a világháború, ha sor kerül rá, vagy éppen olyan van, ahogy azt én gondolom, mint az első vagy a második. Tehát itt egy csomó dolog hiányzik hozzá, egyébként még az államiság és az tehát volt hadüzenet például az ukrán, ez egy szabályos háború, ez államok közötti háborúnak nevezhető? Most függetlenül, hogy az De facto mindenképpen. Tehát de facto mindenképpen. Nem volt fehér kesztyűvel, nem csapkodták meg az ellenfélnek az arcát. Nem. Majd a mikrofonra nagyon figyelj, kérlek. Köszönöm. Hagyományos államok közötti háborúban ott tényleg minden eszközt bevetnek, bármeddig elmennek, és amit te mondod, hogy oroszok rosszul kalkuláltak, az oroszok úgy kalkuláltak, hogy ahogyan Kelet-Európában szoktak rendet teremteni, ugye, meg pacifikálni egy ilyen lázadó tartományt, hát bemennek, és akkor az ott egy pár hónap alatt jön egy kollaboráns kormány, stb. Tehát másképp szerintem azt sem tudnám jó szívvel államközi háborúnak nevezni, mert ahhoz az kellett volna, hogy minden eszközt bevessenek. És akkor tényleg legyalulták volna pár hét alatt Ukrajnát. Ez nem hiszem, hogy kétséges. Egy 17 millió négyzetkilométeres, 150 milliós népességű, és akkora haderővel, amekkorával. Hát meg lehetett volna csinálni. Nem mentek el egy bizonyos határon túl folyamatosan. De ez nem önmérsékletből volt, hanem mert látták a nyugati reakciót erre, ami viszont meglepte őket. Hát nem tudom, hogy meglepte őket. Ezt konkrétan elismerték, tehát már a gazdasági szankciók szintjén is. Meglepte. Szóval a lényeg az, hogy amikor eldöntötték, hogy bevonulnak, akkor azt is eldöntötték, hogy levágják magukat Európáról. Tehát az első reakcióm nekem az volt, hogy Oroszország véget ért, legalábbis az a 4. Oroszország, és hogy aztán lesz-e 5., és hogy az milyen lesz, meg hogy néz ki, nem, pillanatban nehéz megmondani. Ők maguk pedig kifejezetten úgy határozzák meg magukat, hogy Oroszország szibériaizálására kell most törekedni, Szibéria felé kell fordítani, fenekünkkel háttal Európának, pont a fordítottja, mint amit Nagy Péter csinál, aki ablakot vágott ugye Oroszországba Európában, és Távol-Kelet, stb. Ebből lehet egy 5. Az biztos, hogy Oroszországnak nem szubjektív véleményem, kulturális, gazdasági, politikai, vége. 20. század, kész. Hogy mi jön utána, azt nem tudom. De
ez a nagy kérdés, a harmadik világháború, hogyha ezt annak nevezzük végül is, az a jégkorszak, ami 91-ig tartott, 45-től durván 46-tól mondjuk, azt úgy hívtuk, hogy hidegháború, nem? Tehát ott azért a háború 1000 fronton folyt, Vietnámtól Indonézián át, a Közel-Kelet, Izrael, arab országok, Dél-Amerika bizonyos fokig. Tehát az egy olyan állapot volt, amiben a világháború, a nukleáris háborútól való rettegés és elrettent, kölcsönös elrettentés miatt. Na most, ha megnézzük ezt a harmadik évébe lépő ukrajnai háborút. Bocsánat, hogy mindig a mikrofon. Nagyon szépen köszönöm. Köszi. Jó, hogy szólsz. Ha megnézzük ezt a ukrajnai háborút, akkor ez az utolsó megítélés szerint egy évben ez drónok háborújává alakult át. Tehát András, Elias Canetti. Én is voltam ilyen rakétabecsapódások idején kint, és az azért csúnyában hangzott, mint egy drón. Most nem azt mondtam, hogy csak drónokkal vívják ezt a háborút. Egy háborúban, minden háborúban az összes korábbi háborúnak, az összes harcászati, technikai háborús eszköze ott van. Ilyen vagy olyan arányban. Nyilván a háború elején. Ilyen háború elején én nem nagyon emlékszem arra, hogy olyan haditudósításokat láttam volna az orosz televízióban, gyakorlatilag más nem is lehet látni, mert ezek olyan látványosak, hogy katonák állik be bugyolálva, bunkerekbe, meg országúton, nézik a kis kütyüjüket, és a drónokat, egyrészt azt, amit ők küldenek, mintha játszanának, mintha videójátékokat, és egyébként tényleg van egy ilyen videójátékosítása a hadviselésnek, ezek fiatal katonák, és úgy látszik, hogy akiket eltalálnak, ezt nem így érik és ki kell ugye, a videójátékban is ez van, hogy eltalálnak, vagy te találsz el valakit, jó? És állandóan vagy menekülnek, vagy elbújnak, vagy... Tehát na most ez az első évben nem volt. És hát nyilván a haditechnika, meg a irdatlan mennyiségű drón, amit megvásároltak, meg gyártanak is, most már ők maguk is, meg minden oldal gyárt, és volt egy sorozat, nem tudom ki mennyire nézte, a Black Mirror, ahol ugye egy kicsit meghosszabbították a jelennek egy BBC, vagy angol, brit sorozat volt. Így van. És többek között a robot... Csak mondtam, hogy brit, helyeseltem. Csak, tehát az, hogy bárhol vagy, bármit csinálsz, fronton, otthon főzöd a vizét, kész, egy pillanat alatt ott vagy a képernyőn, és megsemmisítenek. Tehát ez szerintem egy új minőség felé mutat, de ez még nem ez csak a harmadik egyik lehetséges eszköze, és az összes többi, arról csak te tudsz, hogy milyen új fejlesztések vannak. Az oroszok imádják ezt a mellüket verni, hogy ott már olyan van, hogy a halálsugár a sci-fi regényekben, hogy csak megnyomunk egy gombot, és a világ megsemmisül, stb. De az biztos, hogy mindenütt elképesztő fejlesztések vannak, és még valami van, hogy nem csak a nukleáris fegyver használatáról mondtak le a hatalmak, hanem még egy olyan ország, mint a náci Németország, a vegyi hadviselés, a mérges gázok mondjuk totális háborús használatáról. Nyilván értjük, hogy ez kölcsönös, első világháborúban kipróbálták, tehát egy csomó olyasmi van, az összes biológiai fegyver hasonló, amiről inkább ne. Akkor korlátozottan gyilkoljuk egymást, hogy miért, azt pillanatban nehéz megmondani, valaha is, szóval miért korábban, azt se tudom, de az biztos, hogy az államok
Az Európai Uniónak a szervi hibája az, hogy nem tud átalakulni föderációvá, mert nemzetállamokból még föderációt senkinek nem sikerült csinálni, nem is nagyon akart senki. Amerika nem nemzetállamokból áll, hanem államokból áll. Tehát amíg mi államokká nem tudnánk átalakulni, addig egy föderatív berendezkedésű Európa szerintem nem tud létrejönni, de ez katonailag minden szempontból meggyöngíti. A NATO fönntartható amerikai segédlettel. De e pillanatban én úgy látom, hogy amifelé elindultunk, ez a harmadik világháború, onnan éppen, hogy bármennyire utálatosak a figurák, a szereplők, akik most a színpadon vannak előttünk, de visszafelé mozgást látok. Tehát egy elaraszolást attól a... Tehát mint hogyha a Benjamin Constantnak egy 19. századi figura, aki azt jósolta, hogy nem lesznek háborúk, mert a kereskedő, mindenki kereskedni akar, és hát a kereskedő népek, a kalmár népek, azok nem keresik a bajt, békés tárgyalások, stb. Nem lesznek háborúk. Na most ez Merkel is így gondolkodott Oroszországról. Merkel így gondolkodott Oroszországról. Na de nem biztos, hogy ebbe tévedett. Nem biztos. Mert nem az történt, hogy bekereskedtek, jó voltak, Istenem, jaj de jó, stb. És az oroszok egyszer csak neki indultak Európának. Nem ez történt. Ennél egy kicsit szövevényesebb ez az Unió, Ukrajna 14 és 22, és ma 24-nek de ebben igazad van, és szerintem az oroszok hajlandók lettek volna bizonyos feltételek mellett Európa felé nyitni. De Európa felé nem lehetetlen volt nyitni. A mai napig lehetetlen nyitni. Németország felé igen. De ki akarta Európába, hogy legyen egy nagy német-orosz? Ukrajna akarta ezt? Baromira nem akarta. Franciaország akarta? Mikor akart ehhez hasonló? Soha. Németek akarták? Nagyon akarták. Nagyon akarták. Rengeteg módon próbálták ezt létrehozni, hogy mondjuk Ukrajnának ez mennyire lett volna rossz, de nem háború. De nincs háború. Szóval a számomra ez az egyetlen mindenek fölötti szempont, és nem szép lelkűségből kifolyólag, de amióta az örökbékét, az Immanuel Kant, hogy egy filozófus is megszólaljon itt a végén, megírta, azóta szerintem ez a kánon, ez a zsinórmérték, ehhez kellene tartani magát minden államnak. Ő egyébként úgy képzelte, hogy majd a világköztársaság fogja megvalósítani, és egy ironikus felütéssel kezdődik ez a kis filozófiai traktátus, Kantnak a legkönnyebben emészthető műve. Úgy kezdődik, hogy fölidézi egy kocsmárosnak a cégér micsodáját, ezt a tábláját, ami ott lóg, és egy temető van rajta, egy temető, és a fogadó az az örökbékéhez van címezve. Tehát, és oda lyukadt ki, hogy hát igen, talán örökbéke ebben a formában lesz valaha is a Földön, de hát ha megfogadják a filozófusnak a tanácsait, akkor lehet, hogy mégiscsak valami megvalósítható belőle. Köszönöm szépen én is. És valamiért hevesen mikrofont ragadtál, azt nem akarom, hogy benned ragadjon. Úgyhogy gyorsan, lehet, hogy erre a Péter fog tudni majd reagálni, mert ez az én kicsit ilyen praktikus újságírós megközelítésem, de szerintem én azt gondolom, hogy a harmadik világháború, hogy micsoda, ez inkább egy ilyen definíciós kérdés. Abszolút, tehát, utólag lehet hogy szerintem a világháborúkat mindig utólag hívták aztán világháborúnak, hogy ja, ez történt, figyelj, ez elég nagy gáz volt, akkor... Furcsa lett volna, hogyha... Igen, tehát, hogy ez majd visszafelé fog eldőlni, hogy mit nevezünk szerintem harmadik világháborúnak, és azért is definíciós kérdés, mert hogy ahogy itt már elhangzott, azért a mostani háborúk nagyon mások, sokkal több dimenzióban zajlanak, a technológia miatt egyébként, tehát hogy ugye hívják ezt, ugye van a kinetikus része, amikor dolgokat lövöldözünk a másik felé, és az becsapódik, tehát mondjuk egy ilyen fizikai, de hát egyre inkább a háborúknak a kiber része, illetve a propaganda része, az
ugyanolyan meghatározó, vagy adott esetben meghatározóbb. Tehát, hogyha onnan nézzük, hogy mi a háború célja, az a háborúknak általában, ha csak tényleg nem egy ilyen gladiátor küzdelemként gondolunk rá, akkor nem az, hogy minél több emberrel a fejére üssünk valamilyen tárgyal, hanem valamilyen szinten elfoglaljunk valamilyen, akár nem fizikai mezőt is. És az, hogyha azt nézzük, hogy mondjuk Oroszország nagyon sikeresen állít át demokráciákat, propaganda és egyéb módokon a saját térfelére, és itt nevezhetjük akár mondjuk Magyarországot, vagy egy csomó nyugati ország jelentős és egyre jelentősebb politikai erejét. Most például az AfD olyan, ami egyértelműen orosz barát elveket val, tehát úgy lép és olyan döntéseket hoz, ami a putyini Oroszországnak jó, akkor itt tulajdonképpen ezt a háború egyfajta kiterjesztésének is tekinthetjük, azaz valamilyen szinten már Putyin általunk nem látott módon tovább vitte ezt a háborút, és innentől kezdve itt csak most visszacsatlakozva, hogy ez már a harmadik világháború, mert ha innen nézzük, és nézzük azt a layert is, akkor hirtelen nem itt tart a háború, hanem már mondjuk adott esetben Berlin környékén, meg Párizs környékén. Igen, de ez semmi nem, csak ez oldal vissza. Tehát ha háború. Tehát a másik oldalon is. És ezzel az érveléssel azért vigyáznék, mert Magyarországon éppen most vezetik be azokat a rendelkezéseket, amik azt a háborút akarják lefékezni, amit a nyugat folytat, a liberálisok folytatnak Magyarországon. Ugye? Pont azt csinálják, de hadd mondjam végig, mert egész nyugaton már csak a sok óra miatt nem is. Nem belét folytani. Kérlek. Mert ezzel nagyon sok mindennel ugye alapvetően nem értek egyet különben, amit mondasz, de sajnos, és ez tök jó, emiatt érdekes ez a beszélgetés, csak hogy nem tudok minden lapra egy másikat rakni most. Majd háborúzunk. Majd háborúzunk. Vagy háborúzunk, vagy van ugye egy nagyon jó backstage-ünk, ahol már előtte beszélgettünk. Visszatérve, tehát, hogy ez mi a harmadik világháború, és mi nem, ez azért nagyon relatív és definíció függő, és mondom, a propaganda például olyan, amit nem annyira szoktak még beleszámolni ebbe a játékba, miközben ott már nagyon komoly pontokat gyűjtenek, például az oroszok, és ugyanígy van például a kiberháború, ahol rendszereket támogatnak, vannak a szabotázs akciók, amikor ugye egy hajó véletlenül éppen arra húzza a horgonyát, hogy átvág egy fontos internetkábelt a tenger alatt, és ezt nem is akarják tulajdonképpen az akció megrendelői, hogy kiderüljön. Tehát hogy egész más, hogy kell számolni már ebben a játékban a pontokat, mint eddig számoltuk, és nem csak az számít pontnak, ami konkrétan ott a körbe krétázott játéktéren zajlik. Hadszíntéren. Péter? Igen, én csak annyit tennék, ebben abszolút egyetértve egyébként, tehát egy ilyenfajta értelemben egyfajta globális háborús küszöb alatti háború az zajlik. De hogyha már ott tartunk, hogy a definíció kérdése a világháború, akkor mondhatjuk azt, hogy egy kvázi globális katonai konfliktus globális eszkalációját nevezhetjük így világháborúnak. Hogy ez mikor kezdődik, az persze már kérdés, mert a második világháború sem ilyen értelemben Lengyelország megszállásával kezdődött. Viszont ha maradunk ennél a definíciónál, akkor vizsgáljuk meg úgy a kérdést rendszer szinten. Nyitott vegyértékekkel rendelkezik a mai geopolitikai helyzet, olyan nyitott vegyértékekkel rendelkezik-e, amiből lehet világháború. Tehát ne úgy tegyük fel a kérdést, hogy lesz-e, mert ez valóban ilyen jóslásnak minősülne, hanem úgy, hogy lehet-e, következhet-e ebből a jelenlegi állapotból, a jelenlegi predikamentből egy világháború. És akkor azt kell megnéznünk szerintem ehhez, hogy mi az, ami meg tudná ezt akadályozni. Mi az, ami a második világháború után felépült rendszerben képes volt azokat a nagy feszültségű konfliktusokat levezetni, valamilyen szinten földelni,
amelyek eredményeképpen végül is nem tört ki egy harmadik világháború. Ha be tudjuk ezeket a rendszer sajátosságokat azonosítani, akkor megnézhetjük azt, hogy ezek megvannak-e, ugyanolyan életerősen működnek-e. Én azt mondanám, hogy nem, sőt nem én mondom ezt, hanem... Itt olyasmire gondolsz, mint az ENSZ, regionális szervezetek, kétoldalú gondolok az intézményrendszerre, ja. Azoknak a legitimációjára. Ugye most elég csak azt említeni, hogy az Egyesült Államok maga lép ki ezekből az intézményekből, tehát az az ország, immár nem kívülről fenyegetik ezt a rendszert, hanem az az hatalom bontja le, amelyik ezt létrehozta. Ennek a következményei megint csak felmérhetetlenek. Akkor a normák, ugye, amelyre az egész rendszer alapul, ugye a multilateralizmus és egyéb olyan normák, amelyek többé-kevésbé működtették ezt a rendszert, és hát esik szét az a Transzatlanti Szövetség, amelynek a vállán tulajdonképpen ez a rend nyugodott. Ha ezeket a tendenciákat látjuk, és ezek már azért évek óta zajlanak, akkor tulajdonképpen egyre kevésbé tudjuk azt mondani, hogy azok a rendszer sajátosságok, amelyek megakadályozták a második után egy harmadik világháború kitörését, ezek továbbra is ugyanolyan életerősen működnek, mint ahogy az ezt megelőző évtizedekben. Vagyis én azt mondom, hogy bőven van okunk az aggodalomra, és annak a megállapításához egyébként ez egy forgatókönyv módszerrel feldolgozható probléma, hogy világháború irányába tartunk-e vagy sem, ezeket az indikátorokat javaslom figyelemmel követni, hogy ezek a rendszer sajátosságok, amelyekről az előbb beszéltem, és ezeket természetesen további alkategóriákra lehetne bontani, ezek milyen egészségügyi állapotban vannak. Jelenleg szerintem rossz és romló, tehát tendenciózusan romló állapotban vannak. Ennek óriási lökést ad a jelenlegi amerikai kormányzat, nem mintha nem lett volna már eleve nagyon rossz állapotban, és ez adhat az egésznek egy olyan eszkaláció, ez juttathatja egy olyan eszkalációs spirálba ezt a negatív folyamatot, amelynek a jövőjét illetően szerintem senki nem lát semmit, a dinamikáját nem tudjuk felfogni. Azt történelmi analógiaként és történelmi tanulságként érdemes szem előtt tartanunk, hogy mind a két világháború tulajdonképpen szándékolatlanul és meglepetésszerűen érte az emberiséget. Tehát nagyon nehéz fölmérni azt, hogy mikor tart ott a nemzetközi rendszernek az egészségi állapota, hogy össze fog omlani. De a szimptomákból, amelyekről most az előbb egy pár sorban beszéltem, az következik, hogy egyre nyitottabb sajnos egy igazán rossz forgatókönyv irányában a jelenlegi helyzet. Köszönöm szépen. Még egy dolgot tennék hozzá, kérlek, hogy a rossz forgatókönyv, mert én azt nem látom, hogy ugye itt kiháborúznak kivel, tehát hogy most, hogy Oroszország és Amerika tulajdonképpen egy ilyen csodálatos románcba látszanak össze boronálódni. Itt még a Kína az, aki ugye egy nagyon erős ellenlábasa például az amerikai törekvéseknek, de Kínát én azt látom, hogy ennél visszafogottabb, meg bölcsebb, meg más módszerekkel akarja a céljait elérni, leszámítva Tajvant. Ez benne van, hogy itt valamilyen komoly konfliktus lesz, de tényleg még nagyon ködös, hogy itt kiháborúznak kivel, de ezen rendszerek lebomlása vezethet egyszerűen csak egy nagyon hideg és az individuális lét szempontjából nagyon nehezen élhető világhoz, amelyben tulajdonképpen az egyes állampolgárok az egykori szabad világban ki vannak szolgáltatva autoriter és globális tőke által megtámogatott hatalmaknak, egyre csökkenő jogi, személyiségi jogi és egyéb jogi lehetőségek mellett. Jó, még bocsánat, csak annyit tegyek hozzá a világháború kapcsán, hogy a globális katonai eszkaláció alatt nem feltétlenül ugyanazt a formáját kell ennek érteni, hogy lesz két nagy tömb egymással szemben, hanem lehet egy ilyen kvázi anarchikus helyzetet elképzelni, amire egyébként a történelem számos példa volt korábban, csak azok nem tudtak globálissá válni, mert hogy ugye jóval kevesebben éltek a világban, és nem voltak meg azok a kommunikációs és egyéb eszközök. Míg ókorra gondolok például
nagysándori birodalomnak a felbomlására, bocsánat, hogy ugrunk egy kicsit az időben, de ugye azt egy ilyen időszak követte, aminek végül is aztán Rómának a megjelenése a Kelet-Mediterránumba vetett véget, amikor egy hegemon uralom jött létre, de azt megelőzően egymással háborúzgattak folyamatosan váltakozó szövetségi rendszerekben, ami egyébként egy picit ismerős lehet a első világháború előtti időszakból, amikor szintén sűrűn váltogattak tábort a különböző országok, aztán tulajdonképpen 2 fő tömbre ez nagyjából leszűkült, de még egyszer nem feltétlenül ugyanazt a modellt kell, annak a szigorú ismétlődését kell elképzelnünk, de ahogy András is mondta, én egy ilyen globális anarchiával sem lennék azért annyira megelégedve. Különös tekintettel arra, hogy ahogy mondtam, nagyon-nagyon sokan vagyunk, a rendszerei, maga a civilizációnknak a működése sokkal-sokkal komplexebb és interdependensebb, tehát egymástól sokkal jobban függő szereplői vannak állami szinten és politikai szinten is a világban, illetve magunk a mechanizmusaink, a gazdaság, a világgazdaság, stb. Ha ezek megsérülnek egyetlen picike ponton, kialakul valamilyen anarchia, tényleg a szabályok érvényüket veszik, legitimációjukat veszik, ezek futótűzszerűen tudnak végigszaladni az egész világon. Nagyon szépen köszönöm, én ezt tök szívesen folytatnám, de az idő rövidsége miatt most a közönségnek adom át a szót. Egy közönségkérdésre biztosan lesz időnk, és ott robbant is egy kéz, szerencsére nem robbant szó szerint. Kérlek, gyere ki ide, oda fogom adni neked ezt a mikrofont, és egy kérdésem van hozzád, kérésem, hogy kérlek, ilyen 3 mondatban legfeljebb férjen bele a kérdésed, ez 30 másodperc mondjuk hasamra ütve. Nagyon szépen köszönöm, és adom a mikrofont. Kérlek, mutatkozz is be, ha már itt vagy velünk. Köszönöm. Sziasztok, Gergő vagyok, és nagyon tetszett, hogy ilyen hatalmas perspektívából vizsgáltuk meg ezt a témát, nagyon nagy látószögű lencsével, de most egy igazán kicsi látószögű lencsével szeretnék egy kérdést feltenni, hogy ha eszkalálódna ez az egész itt Európában, akkor egy átlag európai vagy egy átlag magyar ember mit tehetne, hogy felkészüljön mondjuk olyasmire, amire most Ukrajnában zajlik? Köszönöm. Én is köszönöm. Igen, ez nehéz, szerintem a legszubjektívebb véleményt próbálja mondani mindenki, és nem is tudom, nehéz. De izgatottam már a tehet. Hát azért Finnországot hoztad például, nagyon jó példa Finnország. De hát hol van Finnország? Svájcot is hozhattad volna példának. Mind a 2 világháború kimaradt, mindenki, hogy mondjam, olyan fokig a állampolgári léthez tartozik az, hogy állandóan jár gyakorlatokra, a hadsereg tagja, stb. Tehát ezt meg lehetne csinálni, de nem lenne túl sok értelme, mert Magyarország, hát a hadakútja így megy át a háború Magyarországon. Ukrajna az mégiscsak egy nagy területű ország, tehát még a 17 milliós Oroszországnak sem olyan egyszerű a nagy tömegeivel lerohanni. Lengyelországot megint, ott értelmezhető ez a kérdés. De hát, amit nem csak úgy belekezdtem, egész Európa a második világháború után, gyámság, stb. Úgynevezett posztheroikus állapotban van. Ezt a műszót használják 10-15 éve. Ami azt jelenti, hogy ellentétben a sokat idézett római mondása, hogy dulce et decorum est pro patria mori, hogy szép és édes és gyönyörű meghalni a hazáért, nem akar meghalni. Élni és fogyasztani akar, és szerelmeskedni akar, és hagyják őt békén. Ha valakinek az a mániája, hogy szereti a katonaságot, meg lövöldözni szeret, az jelentkezik, szerződést köt, és majd ő fogja el. Tehát Európa egyáltalán nincsen hogy mondjam, benne egy olyan gondolkodásban, amiben egyébként az ukránok benne vannak, benne voltak. Tehát az, hogy nekik ki kell, egyáltalán az államiságukat meg kell védeni, senki nem garantálta. Európa államiságait első körben jalta a nyugatiakat, 89-91 a szovjet-amerikai megegyezés folytán tulajdonképpen egy ellenjalta volt, jött létre, garantálta a kelet-európaiakét. A szovjet utódállamokban senki semmit nem garantált. Ennek megfelelően zajlottak és nem történhetett volna másképp, mert az amerikaiak elismerték, hogy az hogy Oroszországnak
a biznisze. Tehát ő ott csinál azt, amit akar. A lényeg az, hogy rend legyen. És ezt egyébként Oroszország a maga módján, Csecsenföld, Abházia megcsinál. Ahol nem, a balti államokban simán semmi konfliktus nem volt. Az, hogy utálják egymást, az egy másik kérdés. A Ukrajna az más eset, de ott sem volt konfliktus egészen, hát 2014-ig az talán túlzás, de a 2000-es évek, a nulladik évtizedben, mondom, a szokásos utálat, meg fölkészülés, meg egymásnak a ugratása, a gyűlöletig menően, az volt. De visszatérve erre a kérdésre, mert sokan kérdezik, mások is kérdezik, hogy Magyarországon, hogy mondjuk egy fiatal magyar ember, hogy mit csináljon. Én azt tudom mondani, hogy a fiatal ukrán embernek sem ajánlanám azt, hogy menjen a frontra. Nem. Ez defetizmus. Ukrajnában valószínűleg golyót kapnék a fejembe, de azt nem teheti meg, megtette egyébként nem olyan régen, az Egyesült Államoknak a uniós nagykövete, mikor már leköszönt, csináltak vele egy interjút, a Euronews-on vissza lehet keresni, a nevét én nem jegyeztem meg, amiben hosszan beszélt, ez tavaly év vége, hogy most már ne tréfáljunk itt, tehát Ukrajna, hát most vagy komolyan veszi ezt a háborút, vagy hagyjuk abba az egészet. Mi az, hogy komolyan veszi? Kérdezi a riporter. Hát nem lehet 40 éves emberekkel egy ilyen háborút megvívni, még 30 évesekkel sem lehet, 18-19 éves, hogy most hogy sopánkodnak, meg nem akarnak kimenni a frontra. 18-10, mondta ezt egy őszhajú bürokrata. Most ettől én bevallom, tehát az, hogy valaki 18-19 éves, és ez a heroikus valami, ami szerintem Európa 90%-ában nincs meg, hogy ez benne megvan, és kimegy, az oké. De hogy bárki kívülről megmondja azt, hogy most akkor ne szarozzunk már, hát a háború az háború, igen, meg kell halni. A riporternő még közbevetette azt, hogy és nem lehetne, hogy esetleg, amit a Macron elnök mondott, hogy mi küldenénk oda saját kontingenst harcolni, tehát mondjuk franciákat, ahol nem finn a rendszer, tehát ott nem kötelező a katonai szolgálat. De hát hogy magyarázzuk meg azoknak a francia anyáknak, testvéreknek, hogy oda küldjük őket, ahol nem akarnak 18-19 éveseket kiküldeni a frontra. Hát én nem tudom, ez mennyire igaz, mennyire nem igaz, hogy nem akarnak, vagy elmentek, vagy ők nem akarnak, de hát hogy is mondjam, hát teljesen más világállapotban zajlik tényleg első világháborús, második világháborús, és poszt, nem tudom milyen háborús eszközökkel 3 éve egy konfliktus. Miért kell nekem, most nem magamról beszélek, egy 18 évesről, az életem virágában meghalni? Miért tulajdonképpen? Majd magyarázzák már meg nekem, hogy miért halok meg. Gondolkoztam közben a kérdésen, és nyilvánvaló, hogy egyrészről erre nem lehet válaszolni, mert mindenkinek saját egyéni megoldásai vannak, ki menjen ki, nem tudom, Portugáliában élő ismerőséhez ki, maradjon itthon, és nem tudom, építsen bunkert, vagy sajátítson el prepper technikákat. Szóval ez tényleg messzire vezetne. Egy dolog az biztos, hogy segít, és ez egy kicsit ilyen virággyerekes megközelítés, de szerintem van benne ráció, hogyha odafigyelünk arra, hogy közösségeket építsünk, odafigyelünk arra, hogy élő kapcsolatunk legyen a saját közegünkkel, a saját utcánk lakóival, a saját munkahelyünk vagy iskolánkban élőkkel és dolgozó vagy lakó emberekkel. Ha odafigyelünk arra, hogy a civil köreinket ápoljuk, és emberi, hálózatos, tehát hogy emberi kapcsolatokból álló élő hálózatokat működtessünk magunk körül, az biztos, hogy segít. Egyrészt azért segít, mert rendben tartja a saját
paranoiánkat, rendben tartja a saját környezetünket, a saját pszichénket, tehát ha rendben vagyunk, valószínűleg pánik vagy hirtelen megváltozó körülmények között jobb döntéseket tudunk hozni, plusz ezek az emberi hálózatok, humán hálózatok azok, és gyakorlatilag csak azok, amik valami fajta ellensúlyt képezhetnek, mondjuk autokratikus vagy egyéb módon az emberek magánszférájába betörő erőknek, és ezeknek a közösségeknek a hatását szerintem nem szabad lebecsülni. Magyarországon azért jár az ilyen szavak mellé egy kis félmosoly, mert hogy ezek a közösségek szinte tradicionálisan nagyon gyengék Magyarországon, nagyon kicsi a társadalmi kohézió, de ahol sokkal erősebb, ott ezek a közösségek is tudnak valami fajta ellensúlyt és menedéket nyújtani. Igen. Ezzel egyetértve én kétféle választ tudnék erre adni, egyik sem teljesen kielégítő természetesen, de lehet nyilván egy olyan helyzetről beszélni, amikor egy ilyen két állam közötti fegyveres konfliktusról van szó, mint például most Oroszország és Ukrajna esetében. Ilyenkor nyilvánvalóan az egyik verzió az, hogy elmenekül az ember, amint látja, hogy családját féltve és kész, senkit nem lehet ezért hibáztatni. Azok, akiknek más a stílusa, azok beleállhatnak nyilván ebbe a küzdelembe, és akkor jöhetnek a különböző András által említettől egészen a prepper technikákig, vagy a határvédelemig, meg területvédelmi egységekhez való beállásig. Én ugyanakkor a másik verzió, egy globálisabb, vagy akár regionálisabb fegyveres konfliktus esetén azt gondolom, hogy ezek a fajta felkészülési technikák, ezek nem túl sokat fognak érni. Tehát én azt javasolnám így magamnak is felkészülési technikaként, hogy ne adjuk meg magunkat ennek, hogy na ez be fog következni, és akkor ez van. Hanem abban segítsen ennek a tudatosítása, most amiről beszéltünk, hogy vegyük komolyan azt, amiben élünk, és próbáljuk nem kiengedni a kezünkből. Tehát próbáljunk a végére járni a lehetséges okoknak, és ne hagyjuk azt, hogy különböző ilyen-olyan politikai erők a maguk butaságaiból által vezérelve a pusztulás célére vigyék az országot, ezt vagy bármelyiket. Erre a történelemben volt jó párszor példa, tehát ezzel nem mondtam nagyot, azt hiszem, hogy ez már azért egy párszor megtörtént, és próbáljuk a történelmet, a saját egyéni történetünket is, és a történelmet is nagy egészében a maga igazi perspektívájában nézni, tudomásul véve annak a tétjét, a mozgatórugóit, és ezeken a szinteken próbáljuk vele felvenni a küzdelmet. Hogy mire fogunk jutni, hogy mi a megoldás, az már más kérdés, de legalább kezdjünk el rajta gondolkodni. Tehát ne egy ilyen nagy futószalagon lévő tömeg legyünk, akik mennek bele szépen a darálóba, és a végén meglepődnek. Egyetértek. Amikor otthon ültem, kitaláltam a tökéletes zárását a mai estének, és megfogadtam, hogy bárhogy is alakul a beszélgetés, ezt mindenképp meg fogom csinálni. És az a helyzet, hogy nagyjából ez már megtörtént, amit kitaláltam. Ugye arról szólt a videó, hogy tényleg egyre erőszakosabb a világ, vagy csak egyre többet találkozunk az erőszakkal, és arra szerettelek volna kérni titeket, de tudjátok, mit legyen is így, hogy ha a közönség tagjai az egyik tagjának a cipőjébe léptek, beleéritek magatokat az ő fejükbe egy pillanatra, össze tudtok foglalni egy üzenetet, amit haza tudnak vinni egyetlen mondatban. És tudom, hogy nehéz, és majdnem meg is történt. Ez lehet optimista, lehet negatív, egy üzenet, ami valamennyire kapcsolatos a videó fő témájával, vagy azokkal, amik épp most elhangoztak. Én szerintem már megtettem ezt. Egy kicsit hosszabb mondatban. Szerintem lehet, hogy átengedem Balázs, vagy hát Andrásnak. Jó. Szerintem én is. Alkossatok, vagy ápoljatok közösségeket magatok közül. Szép. Rendben, akkor még oda annyit szeretnék beszólni, hogy a Harvardnak van egy kutatása, kb. 80 éve folyik, hogy mi okozza az emberi boldogságot, és rájöttek, hogy ez a közösségek, a családunk, a barátaink, és
Az összes többi az nem meghatározó tényező abban, hogy mennyire leszünk egészségesek, mennyire leszünk boldogok később. Nyilván kell sportolni, és normálisan enni és aludni, de ez abszolút a kulcs, erre jutottak a Csak ez Harvardon is. nehogy egy törzsi identitás köré kiépülő közösség legyen, mert akkor ezek a törzsek egymásnak fognak esni. Így van, így van. Úgyhogy én egy picit így antropológiailag pessimistább vagyok, és ezért érdemes folyamatosan ezt a történelmi perspektívát magunk előtt tartani, amely egy ilyen folyamatos feedback, hogy na, ebből mi is lehet, ebből mi is lehet, Ja. mert egyébként az ember valahogy óhatatlanul rossz irányba hajlik egy idő után. Ez nagyon fontos volt, amit most hozzátettél, a tribalizálódás, a törzsiesedés, mert az nem kifele vezet, hanem befele, a háború felé. Tehát ami kívánatos lenne, de ezt nem lehet megrendelni, ezt nem lehet kívánalomként megfogalmazni, inkább azt lehet mondani, hogy ez feltétele annak, hogy ez a világot fenyegető veszély elbújjon a fejünk fölül, meg lehet, felnőtt emberé kellene válni. Tehát ledobni minden csábítás látszatnak. Tehát, hogy ugye gyerekként van kezelve azért, még a nyugati, tehát az úgynevezett művelt, fejlett, stb. És úgy tekintenek egy csomó dologra, a békét is bele tartozónak gondolom, hogy ez úgy jár nekünk. Ez egy ilyen szolgáltatás, hogy az állam, a biztonság, béke, szabadság, demokrácia, nem tudom, nem, ez akkor van, hogyha te létrehozod, csinálod, élsz vele, és ezt nem lehet egymagad, atomizáltan nem lehet. És ez tényleg közösségek kellenek, de olyan közösségek, amelyek felnőtt emberekből állnak. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Nektek is nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, és a Turbinak készült még egy jó hírrel nektek, hogyha megtaláljátok a lépcsőt, ahol fel lehet menni a bistróba, akkor ott vár titeket egy ingyenes afterbuli, ami most el is kezdődik. Tényleg köszönöm, hogy itt voltatok, és egy nagy-nagy tapsot kérek ennek a 3 csodálatos embernek. Szép estét!